Bihari Péter vagyok. Én azt hiszem, hogy 77-ben végeztem a Marx Károly Közgazdaságtudományi Egyetemet, akkor úgy hívták, hogy népgazdasági tervező elemző szak, elméleti gazdaságpolitikai szakágazat. És azt követően a politikai gazdaságtan tanszéken lettem gyakornok, és a TEK 81-es alakulásáig, tehát én fiatal oktatóként működtem, és a néhány hallgatóval, egy-két oktatóval közösen fogalmazódott meg valamilyen igény egy speciális intézmény létesítésére, ami abból táplálkozott elsősorban, hogy a politikai gazdaságtan oktatás, főleg azt hiszem ez volt az alap, a politikai gazdaságtan oktatásnak a korlátai eléggé jól érzékelhetőek voltak. Nem elsősorban a szocializmus politikai gazdaságtan oktatása, mert az alapvetően elhibázott volt, azzal senki semmilyen tekintetben nem tudott azonosulni, hanem a kapitalizmus politikai gazdaságtana, ami jóval tartalmasabb volt, kevésbé volt tendenciózus, vagy sematikus, vagy dogmatikus, de mégis az egyetemi oktatás keretei túl merevek voltak, az idő is korlátos volt, tehát volt egy olyan hallgatói igény, hogy többet szeretnének tudni annál, mint amit az egyetem kínál. Nem csak mennyiségben többet, hanem minőségben, meg spektrumban. Tehát egy szélesebb látókört szerettünk volna megvalósítani, és akkor erre irányult egy ilyen önszervező kezdeményezés, ami eleinte nem is tartalmazott nagyon sok belső vitákat, tehát eléggé egy irányba húzott az alapítóknak a szándéka. Inkább az volt az érdekes, hogy hogyan lehet ezt keresztül vinni az egyetem vezetésén, az egyetemi pártbizottságon, hogy ne egy ilyen ellenséges, ellenzéki szerveződést lássanak benne, bár abban az időben ez nem nagyon volt egy élő fogalom, hogy ellenzéki kezdeményezés lenne, de az, hogy ez illeszkedjen az egyetemhez, tehát ne egy barátságtalan, inkompatibilis egység legyen, ez fontos követelmény volt. Tehát ennek megfelelően kellett természetesen az alapítói szándékokat, a szövegeket is megfogalmazni, hogy el kellett tudni fogadtatni az egyetem vezetésével, tehát ez nem volt egy egyszerű feladvány. És most, ahogy erre a videóbeszélgetésre készültem, megnéztem az első szándéknyilatkozatot, amit megfogalmaztunk az egyetem felé, hát az eléggé sok tekintetben nevetséges ma, tehát az a nyelvezet, azok az érvek, azok a szempontok, amiket megfogalmaztunk, de a mögöttes tartalom az elég egyértelmű volt, hogy ez legyen egy önszervező, önigazgató, önmagát működtető, demokratikus közösség, azzal a céllal, hogy az egyetem által kínált oktatási programot túllépje, azt szélesítse, gazdagítsa, ami eleinte alapvetően a marxi gondolatmenet, tőke tovább gondolásán, tovább olvasásán alapult, de nem kizárólag ezen. És akkor egy kicsit előre is ugrok, hogy a kollégium alapítását követően akkor nagyon éles, súlyos tartalmi viták folytak arról, hogy mi az a tényleges tartalom, amivel ezt az önképzést folytatni szükséges kell. Tehát voltak, akik azt gondolták, hogy egyetlen egy út van a tőke első kötetének, első-második fejezetének a mélységi továbbgondolása, és voltak mások, akik azt mondták, hogy jó, oké, ez természetesen egy lehetséges irány, sokak számára ez szimpatikus, de mást is csinálni kell.
Hát én magam ehhez tartoztam, ebbe a csoportba tartoztam. Ez a vita, ez nagyon éles volt, és talán a második-harmadik évet követően, tehát az alapítás második-harmadik évét követően ez a tőkeolvasó áramlat vált uralkodóvá a kollégiumon belül, és azok, akik egy lazább, nyitottabb irányban gondolkodtak, azok részben kiszorultak a kollégiumból, részben pedig csak háttérbe szorultak. Érdemes megnézni, megnéztem, hogy a kollégium első alapító tagsága, az 21 néhány név volt, ugye rájuk én név szerint emlékszem, és be tudom őket azonosítani, hogy ebben a vitában ki hol állt, és hát látom, hogy hát az alapítók közül elég sokan lemorzsolódtak, pont ennek a vitának a kapcsán. Többek között én is lemorzsolódtam, mert a kollégium megalapítását követő egy vagy második évben én elmentem egy évre Kanadába. És mire visszajöttem, addigra a tőkeolvasó szekció az átvette az irányítást a kollégiumban, tehát ott nekem már nem volt esélyem, hogy labdába rúgjak. És személy szerint azzal is természetesen számot kellett, hogy vessek, hogy ha komolyan vesszük azt, hogy ez egy kollégium, egy önigazgató kollégium, akkor az nem szerencsés, hogy a kollégium vezetője az egy pesti ember legyen, aki nem él ott a kollégiumban, nem része ennek a közösségi életnek. Tehát volt az én távozásomat a kollégiumból részben ezek a tartalmi viták, részben pedig ez a közösséghez való kapcsolódásnak a korlátai indokolták. Hogy milyenek voltak a mindennapok az akkoritekben? Hát, ezt már nehezen idézem fel, hát vitákkal teliek voltak. Tehát, nyilván egy újonnan születő intézménynek nincsenek kialakult, megcsontosodott szabályai. Tehát kereste a kollégium azt a mozgásformát, amiben létezni tudott. De hadd térjek még inkább vissza a tartalmi dolgokhoz, tehát ehhez a tőke-nem tőke vitához, ami érdekes, hogy most megtaláltam az első vagy második tőketábor programját. Ugye, ahogy a neve is mondja, a tőketábor az alapvetően tőkeolvasásra szerveződött, de a programból kiderül, hogy ez egyáltalán nem volt igaz. Tehát, hogy a programban volt talán 9 kör, majd elküldöm nektek ennek a listáját, esetleg az érdekes lehet, és abból látszik, hogy nagyon széles volt az a repertoár, amiben az akkori hallgatók gondolkodtak. Tehát én emlékszem, hogy én a munkanélküliség elméleti kérdéseit címmel tartottam kört. Akkor volt a 18-19. századi társadalomfilozófiai gondolkodásról kör, volt Leninről kör, tehát volt pénzelméleti kör. Tehát tehát nem igaz az, hogy ez egy egyszínű, abszolút homogén társaság volt. És ami még talán érdekes lehet, hogy felmerülhet az a kérdés, utólag is, de akkor is felmerült, hogy miért kellett ezt az egészet egy új intézményben csinálni. Hát ott volt a Rajk László szakkollégium, miért nem lehetett ezt annak a keretében csinálni? Na most ez annál is inkább érdekes, mert hogy az alapítók, beleértve magamat is, a Rajk tagok voltunk. De valahogy ott, tehát nem voltunk elégedetlenek, én biztosan nem voltam elégedetlen a Rajk szakmai, politikai, vagy nem, talán ilyen nem is volt, hogy politikai, tehát közösségi életével. Tehát ez nekem egy nagyon pozitív élmény volt. De az lett a tapasztalat, vagy az lett a következtetés, hogy
a RAIK keretei már szűkek ahhoz, amit ez az új kezdeményezés keres. Tehát túl szétfeszíti már azokat a kereteket, és ezért inkább az önállósodás irányába mentünk. Tehát nem arról volt szó, hogy a RAIK-ból kivált volna egy csoport, amelyik ott, mit tudom én, elégedetlen lett volna az ottani közösség éles szabályaival. Voltak problémáink a RAIK akkori belső működésével, de nem ez volt a TEK alapításának az indító motorja. Tehát inkább ahogy az előbb mondtam, hogy azt gondoltuk, hogy nem férünk már bele abba a keretbe. Tehát már többen vagyunk annál, vagy nagyobb annál az igény, amit egy kollégiumban meg lehet csinálni. És hát volt bizonyos értelemben rivalizálás, de azért elég békésen élt egymás mellett a két kollégium az első években. Neked személyesen még mit jelentettetek, ha van olyan, amit még nem mondtál el? Hát nekem személyesen sokat jelentett. Sokat jelentett az alapítás idejében, tehát ebben nagyon sok energiát fektettem bele, természetesen nem egyedül. És azt gondoltam akkor, hogy ez egy helyes dolog, amit mi csinálunk, és hát így most 40-valahány év távlatában azt gondolom, hogy helyes is volt, amit csináltunk. Tehát ilyen értelemben én a kollégiumot természetesen a saját gyerekemnek tekintem, és hát büszke vagyok arra, hogy egy olyat hoztam létre, ami 40 év után is fennáll, még akkor is, hogyha nyilvánvalóan a mai kollégiumnak az arculata, a munkásságának az irányai nem azonosak annak idején lévővel. Tehát nem is nagyon látom egyébként, hogy a mainak mi pontosan az arculata, de nekem személyesen sok barátom is született a kollégiumból, az alapító tagok közül, meg az első 1-2 év generációiból, akikkel azóta is, hát ha nem is napi szinten, de intenzív kapcsolatot tartok. Tehát emberileg is sokat jelentett, és látom, hogy az önszervező kollégium az egy nagyon nagy érték. Tehát most, ha egy pillanatra a mai fejjel gondolkodik az ember, tehát a mai magyar társadalomban, hogy létezzen egy ilyen önigazgató, önszervező sziget, vagy szigetek sokasága az országban, az egy nagyon előre mutató kezdeményezés. Ebből nagyon sok minden kijöhet, pozitív kibontakozás az ország berendezkedésének jobbítása tekintetében. És mit jelenthet egy saját épület ennek az önszerveződésnek a Én most nagyon őszintén akarok beszélni, akkor eléggé szkeptikus voltam, amikor először hallottam. Tehát 2 érzés volt bennem. Egyrészt egy szkepticizmus, hogy ezt meg lehet-e csinálni, tehát hogy ez egy olyan horderejű vállalkozás, amihez van-e elég erő, és elsősorban pénz. Másosorban pedig rendkívül szimpatikusnak találtam a gondolatot. Olyan horderejű lépésnek tartom pillanatilag is ezt a kezdeményezést, mint maga a kollégium alapítása volt. Tehát ez sok minden történt menet közben, de ennek a jelentősége az alapításhoz mérhető. Tehát nagyon szorítok, hogy ez sikerüljön. Anyagilag is kicsit hozzájárultam, nem nagyon, de kicsit hozzájárultam, de lelkileg vagy érzelmileg mindenképpen abszolút szeretném, hogy ez összejöjjön. Hát nyilván ez sokkal nagyobb lehetőségeket teremt a kollégium tagjai számára, mint az egyetemi struktúrába beékelődve működni. Tehát ez egy
ez egy nagy potenciál, hogy mennyire fogjátok tudni ezt hasznosítani, kibontakoztatni, az majd rajtatok múlik. De ez is nyilván egy nagy tanulási folyamat, nagyon komoly szakmai, közgazdasági gondolkodás, szervezést igényel, hogy ez működőképes legyen, pénzügyileg ez stabil lábakon álljon, hogy milyen eszközökkel lehet a pénzügyi szűk keresztmetszeteket oldani. Tehát ez bizonyos értelemben egy élő szervezeten való kísérletezés, amit csináltok, és hát jó lenne, ha a beteg nem halna bele. Köszönjük szépen. Ennyi? Nekem nincs több.